Korábban trükköztek a benzinpénzzel, a lakhatási támogatással, ilyen-olyan juttatásokkal, amiket kaptak. A képviselői vagyonnyilatkozatokkal már tavaly elkezdtünk foglalkozni, és ezeket alaposan megnézni és feldolgozni. És így tavaly január végén, amikor publikálták ezeket, akkor is itt összegyűltünk mindannyian este az irodában éjszaka, és elkezdtünk böngészni, hogy milyen érdekességeket találunk benne. Akkor figyeltünk fel rá, hogy nagyon sok képviselőnél akár 5-6 irodát is találtunk. Ezután elkezdtünk egy kicsit nyomozni, és kiderült, hogy pár éve Lázár János javaslatára átalakították a képviselői juttatások rendszerét, pont azért, hogy kevesebb visszaélésre legyen lehetőségük. Tehát ugye azt tudjuk, hogy korábban trükköztek a benzinpénzzel, a lakhatási támogatással, ilyen-olyan juttatásokkal, amiket kaptak. Most ez helyett azt találták ki, hogy mindenki kap egy egységes, magasabb fizetést, havi jövedelmet, mint korábban, ami mellett elvileg már nem lesznek rászorulva arra, hogy számlákkal trükközzenek, és aztán még a képviselői munkájukat segítendő bérelhetnek például irodát a választókörzetükben a fizetésüknek a feléért, ami ilyen 374 ezer forint körül van, tehát egy viszonylag magas összeg. Egy Excel listából kibuktak már eleve érdekes történetek. Nekem az egyik kedvencem az a dunaújvárosi példa, ami az egyik első volt, amire felfigyeltem, azért, mert én dunaújvárosi vagyok, és így egyből tudtam, hogy az az irodaház, ahol a szóban forgó irodák vannak, az hogy néz ki, meg milyen környéken van, meg hogy körülbelül az mennyit érhet az az iroda, és az már az Excel listából látszott, hogy két képviselőnek, egy jobbikosnak és egy fideszesnek is van ugyanabban az irodaházban irodája. Csak még az egyik havi 25 ezer forintot fizet érte, addig a másik 250 körül, ha már nem emlékszem a pontos számokra. Szóval ez mindenképpen felkeltette az érdeklődésünket, hogy kerülhet ugyanazon az emeleten, ugyanabban az irodaházban egy iroda 250 ezerbe, a másik meg 25 ezerbe. Azért volt érdekes nyomozás, vagy érdekesebb, mint a többi, vagy izgalmas nekem, mert hogy egy csomó helyet be kellett járni az országba, és mindig izgalmas volt, hogy az, amit én az Excel táblában látok, és nem tudom, három szám jelöli, egy négyzetméter, meg egy cím, meg egy ár, hogy ott mit fogok találni, hogyha odaérek valójában, és aztán így voltak érdekes szituációk. Úgy gondoltuk, hogy ez egy olyan sztori, amit képben is nagyon jól meg lehet mutatni, sőt, talán még jobban, mint írásban. Nagyon sok olyan sztorit írunk, amit nagyon nehéz lenne tévében feldolgozni, mert cégpapírokból dolgozunk, számokból, közbeszerzésekből, tehát nem olyan látványos dolgokból, ez viszont pont olyan volt, ami oda mentem, és így láttam, hogy fú, hát ezt azért másnak is nagyon szívesen megmutatnám, hogy hogy néz ki ez az iroda, amiért közpénzből 250 ezer forintot fizetünk, úgyhogy így az RTL Klub házon kívül című műsorával közösen dolgoztuk fel végül ezt a témát.